virágról, hozd a virágról, hozd a virágról, hullik a sárga virágról, önt meg a felhőn, szállnak az égen, hozd a fehéren, hozd a fehéren. Akkor ezzel a kis képeslappal, vagy kis virággal, igazából a nagymamáknak készültünk. Úgy beszéltük meg, hogy mindenki egyet, akinek nincs itt a mamája, hogy adja az anyukájának. Mit mondunk a végén?